vége van. Júli mindent nyilvánosságra hozott. Mindent, amit tudott. Herr Strucker, ha megtudják, mit csinálunk, ha rájönnek, hogy a Hidrán szolgáljuk. Hidra. Shield. Egy azon érem két oldala, amit kivontak a forgalomból. Az alkotásunk többet ér, mint bárki hitte. Alig néztünk utána, és már is kiderült. Számtalan intézményben szolgálják továbbra is a Hidra érdekeit. Amerika kapitányt és barátait elvezetjük hozzájuk, elterelve a figyelmüket. És mi lesz az önkéntesekkel? Olyan mélyre temetjük őket, hogy a szellemeik sem találnak rájuk. Vagyis a túlélők? Az ikrek. Előbb-utóbb megismerik az ikreket. Ez többé már nem a kémek világa, és nem is a hősöké. Már beköszöntött a csodák világa. És a csodáknál nincs semmi. Félelmetesen.